Én sokat beszélgettem a Tihanyi utcán élőkkel, azokkal is, akik a Tihanyi útnak a túloldalán már a Sziget-Szentmiklósi területen laknak, és többen megerősítették, hogy akár szívesebben laknának Csepelen, hogyha ezzel megoldódna az a probléma, hogy a Tihanyi utca végre a fejlődés útjára lépessen. Tehát sokan vannak úgy vele, hogy akár elvállalnák azt, hogy a területet inkább Csepelhez csatolnák, de a Tihanyi utcának a fejlesztésével mindenféleképpen foglalkozni kell. Ezt nyilvánvalóan egy polgármester legfeljebb kezdeményezni tudja, de be fogom mutatni azokat a felvételeket, amin jól látszódik, hogy mennyire elárasztott a vízzel az egész területet, és az nem normális dolog, hogy az egyik oldalon például nyírjuk a füvet, mert az Csepelhez tartozik, a másik oldalon pedig semmilyen megoldás nincsen erre, allergénfüvek is nőnek az út túloldalán, tehát sziget-szentmiklósiaknak érdeke lenne az, hogy Csepelhez tartozzon az a kis terület, mert ők a mi infrastruktúráinkat szeretnék használni, de erre nincsen lehetőségük, és bár Sziget-Szentmiklós önkormányzata valamilyen összeget fizet Csepelnek, de ez rendszeresen problémát okoz, hiszen ők oda tartoznak, és ott kell igénybe venniük a közszolgáltatásokat alapvetően, ezért mi kezdeményezni fogjuk a főváros, vagy akár a kormány felé is, Sziget-Szentmiklósból leharapva Csepelhez csatolódjon egy részem. Az ilyen ügyek miatt is jó lenne, hogyha a partnerségi együttműködéseket, illetve az önkormányzatok és a települések közötti együttműködéseket ne csak egy kötelezettségnek tekintenék a városvezetőink, hanem igenis azokban az ügyekben, amik két településnek a mindennapjait érintik, lenne kommunikáció. Hogyha például az önkormányzatunkban olyan vezetők lennének, és olyan szakértőkkel dolgoztatnánk, akik legalább ismerik Csepelt, akkor nem írtak volna le egy olyan dolgot sem a hosszú távú fejlesztési tervekbe, hogy Sziget-Szentmiklós és Csepel között például nincsen gyalogos forgalom. Azt hiszem, hogy aki ezt írta, soha életében nem járt még a Tihanyi utcába. És akkor még nem is beszéltünk arról, hogy új raktárbázis fog épülni Csepel határában, ami már Sziget-Szentmiklóshoz tartozik. Tiltakoznia kellett volna Csepelnek, mert nem elfogadható, hogy az így is nagyon leterhelt délcsepeli utakat tovább terheljék kamionokkal. Ha lett volna partnerségi egyeztetés, akkor ki kellett volna harcolni, hogy Csepel felé ne jöhessenek ezek a járművek, és úgy adják ki majd az engedélyeket. Köszönöm a figyelmet!